Tengermély tiszteletem, hölgyeim és uraim! Ígéretemhez híven most meg fogjuk beszélni, hogy mit csinálnék én, hogyha 1 millió forint tőkével rendelkeznék, amit szeretnék beruházni a Sunmoney-ba. A múltkori videóban taglaltam a 2 millió forintos lehetőséget, ezt nézzétek meg, és akkor most térjünk rá az 1 millióra. Ez az én magánvéleményem, oké? Nem tanács, csak vélemény. Ezen belül is kettőféle megközelítést fogok megvizsgálni. Az egyik az, amikor abszolút, teljesen távol álljon tőlem a csapatépítés. A másik pedig az, amikor én képes vagyok, készen állok arra, hogy azt csináljátok, amit én. Hogy egy kicsikét megadjátok az esélyt magatoknak arra, hogy mégiscsak megpróbáljátok terjeszteni ezt az eszmét. Amikor, higgyétek el, amikor egy kicsit belekóstoltok, és egy kicsit átszellemültök, akkor ez magától fog menni. Az elején nagyon nehéz elindulni benne, de amikor megvan az a pont, ahogy a drága szponzorom Kálmán Kata szokta mondani, amikor innen lecsúszik az üzlet ide, akkor onnantól már minden magától megy. Szóval nézzük meg azt a variációt, hogy te nem zárod ki annak a lehetőségét, hogy a jövőben üzletet fogsz építeni, emberekkel fogsz beszélni, közösséget fogsz építeni, és terjeszteni fogod ezt az eszmét, amelyet a cég kitalált 10 évvel ezelőtt, mégpedig azt, hogy környezetvédelemmel párhuzamosan, a környezetvédelem mellett olyan bevételhez juttatod az embereket, amelyek megújuló energiából származnak. Szóval, ebben az esetben, hogyha te tényleg ilyen ambíciókkal rendelkezel, akkor javaslom neked ilyenkor is a 2000 eurós bizniszcsomag megvásárlását, amit hogyha bankkártyával vásárolsz meg, 2080 euró lesz, azaz 775 000 forint. Természetesen az árfolyam ez napról napra változik. Jó, mert ezzel olyan gyorsan el tudsz kezdeni díjakat bezsebelni, ahol nagyon gyorsan vissza tudod keresni a beruházott összeget, és onnantól kezdve a legnagyobb léptékkel, a leggyorsabban tudsz bevételekre szert tenni, akár már a következő hónaptól. Tehát, hogyha te belépsz adott hónap 25-én, és az következő 2-3 napban dolgozol, és sikerül üzletet kötnöd, a következő hónapban már ezeket a díjakat, amik ezután járnak, megkapod. Amint ugye visszakerested természetesen a befektetett, beruházott pénzedet ebbe a csomagba, onnantól kezdve pedig a legnagyobb mértékben tudsz előre haladni. Hogyha a kisebb üzleti csomaggal szállsz be, ugyanannyi elvégzett munkáért sokkal-sokkal kevesebb díjakat kapsz. Ezért nem mindegy, ahogy az előző videóban is mondtam, hogy mivel indulsz el. Ha a pénztárcád engedi, és van rá lehetőséged, akkor mindenképpen a legnagyobb csomagot javaslom, hiszen ha a kisebbet vásárolod meg, és 1-2-3 hónap múlva úgy érzed, hogy neked ez megy, és azok az emberek, akiket behoztál, ők már másfélszer annyi pénzt hoztak volna neked, hogyha te a nagyobb csomagot választottad volna, hiába mondod azt, hogy oké, én akkor mostantól a nagyobb csomagot választom, azt a pénzt már nem tudod visszakeresni. Illetve a nagyobb csomagnak a teljes árát ki kell fizetned, nem elég csak a különbözetet. Jó? Tehát a szponzoroddal, mielőtt csomagot vásároltok, üljetek le, beszéljétek át, milyen terveid vannak, milyen lehetőségeid vannak. Oké, tehát most ugye 1 millió forintról beszéltünk, most elköltöttünk belőle 775 000. A másik variáció, illetve bocsánat, nem a másik variáció, hanem a maradék, ugye javaslok egy digitális csomagot ez mellé, az 236 000, igaz, hogy az 1 millióból kiléptünk, de csak pár ezer forinttal. Jó, tehát a jelenlegi árfolyamon 1 millió 11 000 forint, hogyha megvásároljuk a biznisz közösségi csomagot és egy digitális csomagot. A digitális csomagot is már 100-szor elmondtam, hogy mire való, még egyszer elmondom, nem biztos, hogy mindenki az összes videómat megnézi. A digitális csomagot akkor vásároljuk,
amikor abszolút passzívan nem akarunk foglalkozni az üzlettel, illetve akarunk egy olyan részt is, amivel nem kell foglalkozni, hiszen ezzel párhuzamosan nyugodtan építhetjük saját magunknak az üzletet. Viszont van egy olyan tudat bennünk, hogy igen, a fiókban nekünk van egy ászunk, amit körülbelül egy ilyen 5-6 év múlva húzunk majd elő. Jó, tehát aki az vásároljon digitál csomagot, aki hosszú távon tud gondolkodni, akinek van türelme legalább 5 évet várni arra, hogy egy olyan kapacitás, egy olyan csapat, hálózat felépüljön alatta, ami utána annyi bevételt fog neki termelni, amiért már érdemes volt megvárni ezt az 5 évet. Ez egyáltalán nem lineárisan változik ez a kapacitás. Tehát az első évben rendkívül lassan fog nőni. A második évben már kezdeget, pedzeget, de nem nagyon. A harmadik évben halad, negyedik évben egész jól elkezd, ötödik évben nagyon jól. Még az is előfordulhat, hogyha megvárod a hatodik évet, akkor már dupla annyit keresel, mint hogyha csak az ötödik évet vártad volna meg. Ezt nem tudom előre neked megmondani, sőt, ezt senki nem fogja tudni neked megmondani. Ez attól függ, hogy a mesterséges intelligencia, a marketing ügynökség, a többi ügynök, aki eladja a digitál csomagokat, akik értékesítik a tokeneket, a tokenek eladása milyen mértékben és milyen sebességgel fog történni. Csak ettől függ. Szóval, hogyha nincsen türelmed arra, hogy legalább ennyi időt várj, akkor a digitál csomagot nem neked találták ki. Akkor ezért a maradék pénzért, ezért a 230 000 forintért inkább egy tokent, mert a token az már fél év múlva és másfél év múlva fizet. Azért kétféle időpontot mondtam, mert hogyha még nem tudnátok, akkor most elmondom. A 2-es tokennél járunk, SDBN 2-es tokennél, 160 millió eladott tokennél járunk. Azt jelenti, hogy még 40 millió tokenig, ha vásárolsz, kapsz ajándékba SDBN 2 pluszos tokent, ami fél év múlva fizet. Havonta fizet ki, fél év múlva fog elkezdeni, és folyamatosan fog fizetni, nincs lejárata. Másfél év múlva pedig az SDBN 2-es token kezd el fizetni, ezek ugye a napelem kapacitások után fizetnek, ezeknek sincs lejárata, másfél év után havonta fog kifizetni, és nincs lejárata. Viszont ugye tudni kell, hogy ha te türelmetlen vagy, hamarabb akarsz bevételt látni a beruházott pénzedből, akkor tokent javaslok. Ha tudsz várni, és az időt be tudod áldozni arra, hogy később nagyobb kereseted legyen, akkor digitális csomagot javaslok. A legjobb az, hogyha mindegyikből van valamennyi. Oké, azt ugye tudjátok, hogy a SDBN 2 pluszos token az egy forradalmian új gumifeldolgozó technológiából fog fizetni. Az SDBN 2-es token azt pedig a napelem parkok kapacitásából tud fizetni a havi passzív jövedelmet. Oké. Na most ugye azt mondtam a videó elején, hogy 2 megközelítést fogok megvizsgálni. Ez azoknak az embereknek szólt, az 1 millió forinttal rendelkező olyan embereknek, akik nem vetették el a lehetőségét annak, hogy ők valaha foglalkozzanak a csapatépítéssel, az üzlet népszerűsítésével. Most azoknak az embereknek szól a következő bejegyzésem, akik abszolút nem akarnak csapatépítéssel foglalkozni, teljesen hátradőlve akarnak várakozni, és azt mondják, hogy oké, nekem itt van 1 millió forintom, berakom, és akkor majd egyszer valamikor kiveszek belőle valamennyit. Na, hát nekik javaslom, hogy akkor nyilván nem a 2000 eurós biznisz csomagot javaslom nekik, hiszen
túl nagy beruházás ahhoz, hogy ha nem dolgozol, akkor nem termeled vissza az árát. Nekik javaslom az 500 eurós közösségi csomagot, ami, hogyha kártyával fizetitek, akkor 520 euróba kerül, ez 193 000 forint mai árfolyamon. És akkor ugye 193 000, ez mellé, ugye az 1 millió forintos tőkével beszélgetünk, lehet vásárolni egy digitál csomagot, 2 digitál csomagot, ahogy tetszik, tényleg számoljatok azzal, hogy a digitál csomagot 5 év távlatba, jó? Átlagosan beszéljünk, 5 éves távlatba gondolkodjunk. Tehát mondjuk vettünk 193 000 forintért egy 500 eurós közösségi csomagot, ennek ugye sokkal alacsonyabb százalékai vannak, mint a business csomagnak, de mivel nem foglalkozunk a csapatépítéssel, ezért nem számít. Vettünk hozzá mondjuk egy darab digitál csomagot, amivel 5 éves távlatra számolunk, és a maradék pénzért, ugye ez eddig 430 000 forintnál járunk, és akkor maradék 570 000 forintért pedig javaslom a 2-es tokeneket vásárolni. Ugye a 2-es tokenek még a jelenleg 40 milliós, még hogyha 40 millióig vásároljuk a tokeneket, akkor 3-1 arányba kapjuk a SDBN 2 pluszos tokeneket. Jó? Tehát vásároltunk egy 520 eurós közösségi csomagot, vásároltunk egy digitál csomagot, és vásároltunk jó sok tokent. Tehát fél év múlva elkezd nekünk kifizetni a gumifeldolgozók után, nem tudom, hogy mennyit, ez egy vadonatúj technológia, a cég ajándékba adja ezeket a tokeneket, tehát neked nem kerül pénzedbe, ugyanis a 2-es tokenek 1 centbe kerülnek. Egy darab SDBN 2-es token 1 centbe kerül. Hogyha veszel 3 darab SDBN 2-es tokent, ajándékba ad a cég hozzá egy darab SDBN 2 pluszos tokent, tehát neked semmibe nem kerül, teljes mértékben ajándék az, amit kapsz. Fél év múlva neked ajándékba fog jönni valamennyi pénz. Nem tudom megmondani, hogy mennyi, attól függ, hogy ezeket a gumifeldolgozó konténereket hogyan sikerül felfuttatni, népszerűsíteni. A másfél év múlva fizetős SDBN 2-es tokenek, azokkal valamilyen megközelítést lehet számolni, de ezek is attól függnek, hogy ez alatt az idő alatt, tehát 2024. december 1-ig mennyi újabb digitál csomagot és mennyi újabb tokent sikerül eladnunk. Hogyha az eladások nagyon jól mennek, akkor hihetetlen jók az előrejelzések, akkor többszörözni is tud havonta a befektetett pénzednek az értéke. Tehát azt jelenti, hogy ha betettél X összeget a tokenbe, akkor az is előfordulhat, hogy havonta több X-et tudsz belőle kivenni. Ehhez az kell, hogy nagyon jól menjenek a token eladások, nagyon jól menjenek a digitál csomag eladások. Jó, viszont én óvaintek mindenkit attól, hogy ezt alapnak tekintse, és ezt elvárásnak tekintse. Jó? Én mindig azt szeretem, hogyha a minimálissal számolok, hiszen itt a minimálissal való számolás is 100-szor jobb, mint általában bármilyen beruházás, befektetés, amiket ma ismerünk, és nem magas kockázatú. Jó? Tehát egy másik videóban taglaltam, azt hiszem, hogy igen, a tokenek bemutatásánál taglaltam azt, hogy mi történik a legrosszabb esetben, tehát hányszorozást tud elérni a tokened a legrosszabb esetben. Nézd meg azt a videót, kérlek. Ott tartottunk, hogy elmondtam ugye a tokeneket, hogy körülbelül mire lehet számítani a token plusznál, hogy nem tudjuk, hogy mire lehet számítani a digitál csomagnál. Egy 5 éves távlatban ezt is csak úgy tudjuk megmondani, hogy amikor már ott tartunk, de egy 635 eurós bekerüléssel, egy 5 év várakozás után havonta biztos, hogy több mint egyszerezést tud elvégezni, végrehajtani a digitális csomagod, ami azt jelenti, hogy 5 év lejárta után biztos, hogy több mint havi 635 eurót tud a csomagod megkeresni.
Na most ennek a maximális határa az meg van szabva, de szintén ne ezt tekintsük alapnak, szintén ne ezt tekintsük elvárásnak. Azzal gondolkodjunk, hogy beruháztam valamennyi pénzt, ami egy bizonyos idő elteltével onnantól havonta mindig visszahozza minimum azt a pénzt, amit beruháztam, de inkább többet, minden hónapban, és nincs lejárata. Tehát amíg a napelemparkok termelnek, amíg a cég működik, addig ezek mindig meg fogják neked termelni azt a pénzt, amit beruháztál. A digitális csomagokkal még egyébként van egy olyan, hogy ugye kapsz te egy webiroda hozzáférést, amikor aktiválják a digitál csomagodat, amivel figyelemmel tudod kísérni, hogy hogyan gyarapodik. Na most, megint egy kicsit hosszúra sikerült a videó, bocsánat. Nem is biztos, hogy ide tartozik ez, de gyorsan megemlítem, hogy figyelemmel tudod kísérni, hogy már mennyit keresett a csomagod, és tudod, hogy nagyjából mikor érdemes megállítanod. Az elején, az első évben, az első másfél-két évben rendkívül lassú lesz a növekedés. Tehát mindenkinek előre bocsájtom, ezt a digitális csomagot nem szabad tőle megijedni. Mindenkitől kérdezzétek meg, aki rendelkezik ilyen digitális csomaggal, az elején nagyon-nagyon lassú a növekedés. Amikor elér egy bizonyos szintet, onnantól exponenciális, hiszen minden egyes token bevonásnál szinte duplázódik a kapacitás. Úgyhogy ezzel kell kalkulálni. Jó, szerintem hagyjuk végére ezt a videót, vagyis hát fejezzük be ezt a videót, mert megint eltelt az idő. Tehát megbeszéltük azt, hogy 1 millió forinttal én mit csinálnék a Sunmoney-ba. 1 millió forintos tőkével. Következő videóban megnézzük azt, hogy mit csinálnék, hogyha lenne $500 000 forintom. Oké? Na köszönöm szépen, mindenkinek minden jót kívánok!